Bár az Angliából kiinduló gazdasági forradalom folyamatosan éreztette hatását az egész 19. században, mégis két egymást követő ipari forradalomról kell említést tenni. A technikai és tudományos forradalom korszakában, amely a 19. század második felétől az első világháborúig tartott, a tudományos felfedezések, valamint a tudományos alapossággal kidolgozott eljárások és módszerek voltak a meghatározók, és megkezdődött az ipari termékek tömeggyártása. Ebben az időszakban egyértelműen a nehézipar vette át a vezető szerepet, és a kohászat forradalmasítása nyitotta meg az utat a modern acélgyártás térhódítása előtt. Henry Bessemer, angol mérnök és gyártulajdonos kigondolt egy új módszert, aminek a lényege, hogy a folyékony nyersvason levegőt fújtatnak át, és a levegő oxigénje kiégeti a nyersvas fölösleges kísérő elemeit. Ezután a kedvező tulajdonságokkal rendelkező nyersvasat szénnel ötvözték, ami jó minőségű acél előállítását tette lehetővé. 1870 és 1900 között a világ acéltermelésének nagy részét ezzel az eljárással készítették. Újabb előrelépést a Siemens-Martin acélgyártási eljárás jelentett, ami már azt is lehetővé tette, hogy kiinduló anyagként nem csak folyékony nyersvasat, de ócskavasat is felhasználhattak. A második ipari forradalom három nagy területen hozott változásokat. Amíg az első ipari forradalom energiaforrása a gőz volt, a másodiké a kőolaj és az elektromos energia. Bár az elektromossággal kapcsolatban a század elején is sok felfedezés született, de az ipari felhasználása és tömegméretű hasznosítása csak a század utolsó harmadában indulhatott meg. A minden idők egyik legnagyobb feltalálójának tartott Thomas Alva Edison forradalmi eszközei, például a fonográf, a mikrofon és a tökéletesített elektromos izzólámpa nagy hatással voltak a modern ipari társadalom életmódjára is. A távközlés forradalmát az elektromos távíró megjelenése indította el, viszont igazán a telefon szélesítette ki, mivel ezt minden különleges ismeret nélkül bárki tudta használni. Alexander Bell 1876-ban bemutatott találmányát szédületes gyorsasággal tökéletesítették, és szinte azonnal megkezdődött a gyakorlati alkalmazása is. Puskás Tivadar ötlete nyomán az Egyesült Államokban már 1878-ban megépült az első telefonközpont, amely az addig csak párosával összekötött telefonkészülékek helyett lehetővé tette, hogy a rendszerbe kötött összes készülék kapcsolatba léphessen egymással. Az új ipari forradalom második nagy változása a modern vegyipar megszületése volt. A kémiai eljárások alkalmazása számos iparágra volt hatással, hiszen mind a vaskohászat, mind az alumíniumgyártás, de az üveg- és papírgyártás is elképzelhetetlen lett volna nélküle. Az anyagok szerkezetének kutatása azt eredményezte, hogy az emberiség képessé vált arra, hogy új anyagokat állítson elő. Ilyenek voltak a gumi, a cement és az első műanyagok. A harmadik nagy változás a robbanómotorok megjelenése volt, amely rendkívül nagy előnyökkel rendelkezett a nehézkes gőzgépekhez képest, működtetése pedig sokkal olcsóbb volt. A négyütemű belső égésű motort Nikolaus Otto német feltaláló szabadalmaztatta 1877-ben. Ezzel a közlekedés új távlatait nyitotta meg. Az első modelleket Daimler, Benz, Renault és Opel gyártották. Amikor Henry Ford amerikai üzletember megalapította a vállalatát, a Ford Motor Company-t, a világ útjain csupán 200 000 gépkocsi közlekedett. Ekkor az autó még ritka luxuscikknek számított, azokat egyéni kívánságra, egyedi alkatrészekből szerelték össze, így a javításuk nehézkes és nagyon költséges volt. A Ford T modell elnevezésű autót 1908 és 1927 között gyártották, és a konstrukció egyszerűsége és célszerűsége megfizethetővé tette azt a középosztálybeli amerikaiak számára. A jármű tömeggyártását segítette a futószalag feltalálása, ami a gyárakba telepítve felgyorsította az autók összeszerelését. A Ford T modell népszerűségét jól mutatja, hogy több mint 15 millió darabot gyártottak belőle. A kisméretű, de méretükhöz képest nagy teljesítményű motorok megjelenése lehetővé tette a repülés megindulását is. A német gróf Ferdinand von Zeppelin 1900-ban személyszállításra alkalmas léghajót szerkesztett, 3 évvel később az amerikai Wright fivérek repülőgépe először emelkedett fel a levegőbe. A belső égésű motorok üzemanyaga a benzin, amely egy új folyékony energiaforrás, a kőolaj származéka. A kőolaj a föld felszíne alatt található természetes eredetű, élő szervezetek bomlásával, átalakulásával keletkezett ásványi anyag. Magas energiatartalma, könnyű kitermelése, szállítása, tárolása és alkalmazhatósága miatt
Ekkor vált az emberiség egyik legfontosabb, legszélesebb körben alkalmazott fosszilis energiaforrásává. Az iparban bekövetkező változások a mezőgazdaságban is éreztették hatásukat, és ez állandósította a technikai újításokat. A robbanómotoros traktorok és a műtrágyázás megjelenése ugrásszerű fejlődést eredményezett a termelésben. A mezőgazdaság mellett volt egy másik terület, ahol eddig soha nem látott intenzitással éreztette hatását az iparosodás. A gyarmatosító országok küzdelme a világ felosztásáért, vagyis az imperializmus kora, fegyverkezési versenyt indított el az országok között, és ez a helyzet a modern hadipar alapjait teremtette meg. A felfedezések és a technikai újítások rögtön felvetették a katonai alkalmazás lehetőségének kérdéseit is. A 19. századra általánosan jellemző a világgazdaság folyamatos növekedése. Az áruforgalom egyre nagyobb lett, a kontinensek közti gazdasági kapcsolatok egyre összetettebbé váltak. A század elején még jellemző szabadversenyes kapitalizmus a versenyhelyzetet jobban bíró, erős nagyvállalatok létrejöttét eredményezte. Ezekben a nagyvállalatokban a beszerzés, a termelés és az értékesítés is szervezetten, tervezetten zajlott. Megkezdődött a munkafolyamatok elemzése, pontos mérése, a leggazdaságosabb megoldások kidolgozása és a normák alkalmazása. A második ipari forradalom hatalmas tőkeigénye a nagyvállalatokat együttműködésre késztette, ezért a korszakban a társas vállalkozási formák váltak általánossá. Ezeket hívjuk monopóliumoknak, és az együttműködés jellegéből adódóan megkülönböztetünk kartelt, szindikátust, trösztöt vagy koncernt. A legnagyobb vállalatok, például a General Electric, Royal Dutch Shell, Siemens, Standard Oil egyre több országra terjesztették ki a tevékenységüket, és megkezdődött a tőke exportja és a világ gazdasági felosztása. A világgazdaság fejlődése a nemzetközi kapcsolatok és együttműködés erősödését is maga után mondta. A kapcsolatok intézményesítését jelentette, hogy nemzetközi szervezetek sora jött létre, a pénzrendszert pedig ekkor helyezték aranystandardra, ezzel biztosítva a nemzeti valuták egymásra való átválthatóságát. A Hágában tartott nemzetközi konferenciákon a résztvevő államok a nemzetközi hadijog és a nemzetközi humanitárius jog területét is közösen szabályozták, amelyek máig komoly hatással bírnak. A korszakhoz köthető a már nagy közönségnek szóló világkiállítások megrendezése is. Az első ilyen, nagyszabású eseményre a londoni Hyde Parkban került sor 1851-ben. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. A videó leírásában extra gyakorlási lehetőséget is találsz az érettségéhez. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához kapcsolódó érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornára, ahol hasonló és lényegre törő összefoglalókat találsz az egyetemes és magyar történelem legfontosabb érettségi témáiról. Jó munkát, sok sikert!